Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol most folytatni fogjuk Nordgard városának építését. Ez alapvetően egy kelet-európai város, és azért távolítom el a nézetet, hogy látszódjon, hogy több tagban kezdtünk el építkezni. Van itt egy ipari negyed, könnyen lehet, hogy majd az irodák is ide fognak kerülni, illetve itt található a tágabb értelemben vett belváros. Ez a település egyébként Riga térképén épült fel, és akkor most nekünk az lenne a feladatunk, hogy ezt tovább építsük, de nem mindegy ám, hogy hogyan, mert hogy vannak nekünk kelet-európai épületeink, ezek itt láthatóak, valamint egy-két alap-európai épületet, elsősorban sorházat is beletettem ebbe az összeállításba. Viszont az a probléma, hogyha én azt mondom, hogy ez egy Riga típusú város, akkor kellenének historizáló épületek is. Ilyenfajta historizáló épületek, vagy történelmi épületek pedig a kelet-európai csomagban bármennyire is jók, ezek nincsenek, mert ez elsősorban inkább a 19. század végétől a 20. század közepéig, a nagy panelokig foglalja magába az épületeket, úgyhogy ehhez kell keresni egy historizáló stílust. Alapvetően 3 lehetőségünk van erre. Az első a Mediterranean Heritage Medium housingja, ami historizáló stílus valóban, hiszen történelmi épületeket fog jelenteni, de hogyha ezeket megépítem, mondjuk lerakok ide 2-t, akkor azt fogom tapasztalni, hogy azért ez nem egészen északi stílusú, hanem inkább a görög tengerpartok hangulatát idézi, vagy egy olasz típusú várost, vagy akár spanyol városba is elmehet, tehát ez nem biztos, hogy tartósan jó megoldás lesz, hogyha én ilyet építek. A másik, illetve a harmadik lehetőség pedig, ami historizáló épület, az egyik a német típusú épületek, a másik pedig a francia típusú épületek. A német típusú épületek egy picikét színesebbek, a francia típusú épületek pedig inkább a fehér színvilágot fogják vinni, tehát én arra gondoltam, hogy ezeknek a kombójával lehetne fölépíteni a várost, és ebben még egyébként bele lehet keverni egy kis Mediterranean Heritage-et is, de az csak módjával. A cél az lenne, hogy egy historizáló városképet tudjunk kialakítani, és ehhez próbálom akkor ezeket az eszközöket felhasználni, aztán majd meglátjuk, hogy mindez hogyan fog működni. Igen, az a nagyon nagy szerencse egyébként, hogy most már lehet, hogy a gyalogút az szétbarmolja a zónát, de most már pillanatok alatt tudunk reagálni azért, mert hogy itt van ez a Road Zones eszköz, és azzal pillanatok alatt helyre lehet úgy állítani, hogy még ne rombolódjon le az épület. Nyilván ez most egy picit lassabb folyamat lesz, de nem baj, hogyha minél változatosabban tudjuk majd ezeket az épületeket kialakítani. 5. szinten vagyunk, tehát már a mixed housingok is elérhetőek. Lerakok párat, mondjuk a német típusú mixed housingból, és rögtön mellé jöhet például francia típusú sorház. Azt próbálom meg elérni, hogy valamilyen olyan elegyet tudjak kialakítani, és akkor még a Mediterranean Heritage-et is ide lehet venni, amely ízlésesen néz ki, viszont változatos. És tulajdonképpen ez az egyik legnehezebb dolog, hogyha úgy vesszük, mert hogy könnyű lenne mindenfajta stílust összeépíteni egy városon belül, de az körülbelül úgy néznek ki, mint amikor a spenótot összekeverjük a lekvárral, tehát azt nem biztos, hogy szívesen fogyasztanánk. Úgyhogy pontosan azért most próbálok úgy építkezni, hogy ez minél változatosabb legyen, egy kellemes képet nyújtson, ugyanakkor ne a kaotikusság jellemezze.
És hát aztán természetesen ezt majd fokozatosan lehet átépíteni, illetve újra gondolni. Tehát például a francia típusú sorházakból egészen biztos, hogy nem jelölnék ki nagy területet, mert az már egy kaotikus összevisszaság képét mutatná. Ez is egy kicsikét ugye világosabb lett, mint itt az eddig megszokott, kicsit rigorózusabb kelet-európai épületek, de nem fog ez itt rosszul kinézni, különösen akkor nem, hogyha azt mondom, hogy innentől kezdve az egész negyedet valami ilyen módon alakítom ki. Mindig egy érdekes kísérlet, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni, illetve hát ebben természetesen az óvárosi negyedek is szerepet játszhatnak. Most én itt inkább a region packre helyezném a hangsúlyt, próbálok úgy is építkezni, hogy akár ez legyen teljesen egységes is, habár, és ez szerintem egy eléggé nagy tévedés szokott lenni, amikor az ember várost kezd el építeni, hogy azt gondolja, hogy mindig ugyanakkora épületek kellenek, hogy egymás mellé kerüljenek. Ez természetesen nem így van, mert hogy azt lehet látni, hogyha megnézünk egy rendes város térképet, hogy nagyon különböző féle méretű, stílusú épületek is kerülhetnek egymás mellé. Talán még a stílus, ami egységesebb, de a méret az mindenféleképpen különböző, tehát simán megjelenik a földszintes ház mellett a kisebb társasház, és ez tulajdonképpen így is van jól. Annyit mondjuk ökölszabálynak el lehet fogadni, hogy a különböző iroda típusú épületek, illetve a kammersálok, azok általában főút mentére fognak kerülni. Most itt azért így fogom ezt megépíteni, hogy legyen egy pici hely, ahol ezt le tudom határolni, és akkor itt mellette rögtön ki lehet alakítani egy jó kis sétáló utcát, és ezt pedig már tudom rögtön szegélyezni is, különböző kisebb bokrokkal. Akár ezt ilyen sövénykerítésesen is le lehetne tenni, de így is jól fog ez szerintem kinézni. Ahová pedig nem tudok semmit sem beépíteni, ott természetesen így is meg tudom húzni a különböző kövezeteket, így nem lesz az az érzése az embernek, hogy üres a tér, és ide tulajdonképpen már nem is kell sok mindent csinálni, ez egy ilyen hátsó dohányzó rész is lehet akár. Megfogom, és ide tényleg csak a lehető legegyszerűbben, még pavilont se fogok tenni, éppen ami eszembe jut, mondjuk 2 ilyen asztalkát, vagy akár csak padot, hogyha dohányzó részről van szó, ide mondjuk be tudunk tenni padokat, meg mondjuk még egy kukát is, hogy legyen hova elnyomni a cigicsükket, így ennyi elég is. Ami hiányozna természetesen, hogy lámpák is legyenek. Ez nagyon kéne a játékból, hogy a világítást is meg tudjuk oldani manuálisan, meg hát ugye egy plusz dekorációs elemet is jelentene. Ide be tudunk toldani plusz egy utat, és itt pedig ugyanúgy, ahogy a New Liberty városában, már ezt mutattam, az ajzatot meg tudjuk húzni. Igazából, ha csak annyit csinálunk, hogy meghúzzuk ezt a kis ajzatot, ezt nem is mondanám kövezetnek, mert ugye ez zöld felület lesz, már azzal is elég sokat tettünk azért, hogy ne tűnjön túlságosan üresnek a tér, de hogyha mindenre még pár fát is ráültetünk, nyugodtan itt most különböző méretekre állítottam be, az is jól tud kinézni, akkor még jobban tudjuk emelni annak az adott területnek a fényét, és hát ami pedig még kellene, az, hogy legyenek kerítések, ennek hiányában marad a sövénykerítéses megoldás. Remélhetőleg, hogy itt nincs olyan korlát, mint a CS1-ben, hogy egy idő után nem lehet több objektumot lerakni, vagy hogyha van is ilyen, mert valószínűleg, hogy van, általában szokott lenni ilyen korlát, ez az, amikor kijelzi azt, hogy cannot create more objects,
rendkívül idegesítő dolog, mert azzal tulajdonképpen vége van a játéknak, és érdekes is egyébként, mert SimCity-ben soha nem láttam ilyet, ez csak a CS1-ben sikerült megtapasztalni, szóval, hogyha ilyet kielez, akkor gyakorlatilag nem tudunk több dolgot lerakni az adott objektumból. Ez a CS1-ben is viszonylag későn szokott eljönni, de a CS2-ben lehet, hogy ezt a korlátot még inkább bővítették, de azzal, hogyha ilyen sövénykerítéseket rakunk le, akkor ezt igen gyorsan elő lehet segíteni, lévén, hogy elég sok objektumot pakolunk le itt egymás mellett. És akkor így tudjuk szépen tovább építgetni, megnézve, hogy mire van szüksége. A városnak 5,2%-os a munkanélküliség, úgyhogy most inkább az irodák irányába mozdulnék el, már csak azért is, mert azok fogják hozni a profitot, illetve azt nézzük meg, hogy mi az, ami kéne még a városnak. Az látszik, hogy minthogyha nem is lenne még iskola. Bizonyám, hogy nincsen se általános iskola, se középiskola, úgyhogy akkor kezdjük egy általános iskolával. Ha már bejött a francia típusú építkezés, akkor nyugodtan ide le lehet rakni egy francia típusú iskolát, amely majd a későbbiekben még bővíthető. Most egyelőre még úgy vagyok, hogy óvatosan építkezek inkább, mert ilyenkor a profit még eléggé törékeny tud lenni, és viszonylag gyorsan el tud fogyni, hogyha meggondolatlanul építkezik az ember. Másik dolog, ami szerintem nagyon jól tud működni a sövénykerítések mellett, ami nem kerítés formájában, de akár ilyen kis sziklákat is le lehet rakni, és ez is egy másfajta hangulatot fog jelenteni. A francia típusú épületek egyébként a német típusú épületekkel, a German Region Pack-kel, illetve a Mediterranean Heritage épületeivel kombózhatók. Itt most azért bátorkodtam őket használni, mert kicsit dobjuk föl, színesítjük ezt az egyébként inkább sárgás-barnás színvilággal rendelkező kelet-európai épületcsomagot. És az is látszik, hogy még tűzoltóságunk sincsen. Most egyelőre úgy tűnik, hogy nekik a legnagyobb problémájuk az, hogy nincsen internet, ami ráadásul egyébként azért problémás, mert rögtön kettőt kéne építeni, egyet ide a belvárosba, vagy a belváros felé, illetve még egyet a gyárnegyedhez, de egyelőre szerintem azt fogom kitűzni célul, hogy itt legyen internet, egy területet kisajátítok, körülbelül egy 1000 profitba került, és akkor itt lehet ezt tovább húzni. Ugye játék elején még az is a probléma, hogy viszonylag sokba kerül ezeknek a területeknek a kisajátítása, arról meg nem is beszélve, hogy egyébként ezeknek fenntartási költségük is van, de talán ez most nem volt annyira durva. Próbálok egyébként úgy építkezni, hogy fokozatosan, szépen végig gondolva, hiszen nem sietünk sehova. A városépítés halála az, amikor az ember rohan, és akkor már is meg fogjuk építeni az adótornyot. Hát szerintem ezt mondjuk ide fogom lerakni. A japán adótorony az annyival jobb, mint a hagyományos, hogy nagyobb a hálózati kapacitás. A hagyományosnál 3000, itt pedig 5000, és akkor így tudunk tovább építkezni. Amennyiben a főút mentén szeretne rezidentálokat építeni, akkor célszerű lehet ezt inkább lehatárolni, és így gondolkodni erről a dologról. Az a jó, hogyha ilyen szépen be tud épülni a zóna, azt szeretem a legjobban, mert akkor nincsenek üres terek körülötte.
És amit nekünk még ugye el kéne dönteni, hogy milyen irányba fog terjeszkedni majd a város. Itt kaptunk egy csodálatos parkszerűséget, ezt nem nagyon kéne elrontani, már úgy, hogy szépen meg kéne építeni a környezetét, valahol majd szerintem itt lesz a városháza, de a városház az rendkívül drága, ráadásul először ezt ki kéne oldani, most egyébként itt az 5. szinten ezt pont ki is tudom oldani, akkor tegyük is ezt meg. Nem fogom még megépíteni, mert ha ezt a típusú városházát akarom építeni, ezt a kelet-európait, akkor ez 2 millába fog fájni. Most annyi még nincsen, viszont valahova ide fogom rakni majd a városházát, itt fog jól kinézni. Nem néztem meg egyébként nagyon részletesen az eredeti Riga térképet, mert ez egy Riga inspirált város, nem Rigát akarom fölépíteni. Annyit viszont meg lehet tenni, hogy mondjuk ide ezt így majd le fogom tudni rakni, az meg egyébként még jobb lenne, hogyha mint az annó játékokban blueprintként meg lehetne építeni, és akkor már jobban lehetne előre gondolkodni, de mivel blueprinttel nem tudunk építkezni, ezért azt meg tudjátok tenni, hogy vagy ide építetek valami kevésbé jelentős épületet, ami nem annyira feltűnő, mondjuk ide tesztek valami pici parkot, és akkor ezt elnevezitek valahogyan, mondjuk ide beteszem ezt, és elnevezem úgy, hogy City Hall Place, vagyis, hogy ez lesz majd a városházának a helye. Ugye, hogyha erre ránézünk, akkor látjuk, hogy ez itt ilyen szokatlan, akkor nyilván rá fogunk kattintani, és akkor látni fogjuk, hogy ez a városházának a helye. A CS1-ben egyébként ezt víztornyokkal szoktam csinálni, de a CS2-ben elég drága mulatság a víztorony, úgyhogy inkább ilyen apró parkot szoktam használni megoldásként, vagy a tervezésnél, ami még jól jöhet, hogyha akár meghúzom itt a kerületet, akár csak egy ilyen picit, és akkor ide írom, hogy City Hall. És a későbbiekben majd ezt úgy is lehet kiterjeszteni. Onnantól kezdve tudni fogom, hogy ide kell, hogy épüljön a városháza. És akkor nyilván ez ki fogja jelölni azt is, hogy ebbe az irányba kell nekem majd tovább terjeszkedni, és innentől kezdve már is van egy inspirációm, úgy tudom megépíteni az egész várost, hogy az legyen a cél, hogy idáig eljussunk, és meg tudjuk építeni a városházát. Ez egyszer, a másik dolog pedig, ami inspirációt adhat ahhoz, hogy merrefele terjeszkedjünk, az a vasút. A vasút az itt található, tehát akkor ez azt jelenti, hogy vagy ide kell majd a vasútállomást beépíteni, vagy esetleg ide. Én jobban hajlanék arra, hogy majd ide fogom beépíteni, mert akkor itt lehet tovább húzni a különböző utakat. És akkor ez itt így tud működni. Ide már igazából vagy csak egy parkot raknék be, vagy hogyha abból már van elég, akkor csak kialakítanám egy rendes térként, mert hogy ez ilyen furcsa sarok, és egy korábbi videómban már mutattam azt, hogy az ilyen furcsa sarkoknál jobb, hogyha nem erőltetjük azt, hogy feltétlenül beépüljön, hanem lehet egy ilyen jó nagy placot ide húzni, és akkor ide akár a legnagyobb szökőkút is mehet, és természetesen az elmaradhatatlan zabáldák. Valamint a City Skylines új tartalomcsomagjával már elérhetőek a különböző pavilonok is, és akkor így szépen ki lehet alakítani a környezetet. Igazából az se baj, hogyha ez nem egyszerre épül meg, hanem fokozatosan, nem kell azonnal minden teret kialakítani, sőt, még akár ide csinálunk egy ilyen jó kis piros szökőkutat is. Egyébként ebben a színezésben
sokkal több van, mint amit én elsőre gondoltam. Elsőre csak úgy voltam vele, hogy jó, hát lehet színezgetni a különböző épületeket, majd eljátszogatunk vele, játszik a gyerek, örül neki, de aztán most, ahogyan látom, hogy mennyi mindent lehet színezni, hogy akár a szökőkutat is beszínezhetem. Most az már más kérdés, hogy mennyire tudok összeillő színeket válogatni, így már egészen más a gyereknek a fekvése. Hát mondjuk ne legyen zöld a víz, mert az azt jelenteni, hogy megposhat, hanem próbáljunk valami természetesebb színt elérni. Mondom, a természetes színválasztással nekem még mindig vannak problémáim, és nem hiszem, hogy egyedül vagyok ezzel. Na most ezeknél a pavilonoknál azért arra érdemes figyelni, különösen a nagyobb méretűeknél, hogy ezek jelentős költségekkel járhatnak, különösen, hogyha ezeket a legnagyobb méretű pavilonokat nézem, akkor bizony arra kell számolni, hogy akár 6 számjegyű összeget is kifizethetek érte, tehát érdemes csak ésszel módjával építeni ezeket. Szerencsére ezen pavilonok alá be is lehet építkezni, közben megjött a tél októberben, remélhetőleg majd lesz még jobb is, illetve amit még lehet használni, hogyha valaki időmilliómos, akkor az az, hogy a különböző falakat vagy kerítéseket egymás mellé le tudja rakni. Például itt van ez a UK típusú kőfal, és akkor így jelen pillanatban egymás mellé rakosgatva lehet ezt lepakolni, ugyanis az van, hogy még a legszorosabb beépítés is komoly hiátust hagyna a kettő között, amit még esetleg meg lehet próbálni, hogy megpróbálom azt, hogy így rakom le, és utána megpróbálom megint így meghúzni, és így egyébként egészen jól tud működni. Hát nem azt mondom, hogy hiánytalan, de már közelebb van a jóhoz, mint volt. Egészen biztos, hogy ezt meg kéne oldani, kedves készítők, hogy legyen egy szorosabb beépítési funkció is, mert akkor lehetne normálisan ezeket meghúzni. Most ezt egyelőre le is rombolom, ezt csak így meg akartam mutatni, hogy erre is van lehetőség, úgyhogy én általánosságban azt szeretem, hogy inkább vagy a bokrokkal próbálkozom, vagy esetleg ezzel a sövénykerítéssel, így viszonylag lehet valami egységeset építeni. De az biztos, hogy ezt még komolyan fejleszteni kéne, és meglepő, hogy ezt még nem mondták a készítőknek, akkor én most innét ezt megjegyeztem, hogy jó lenne, hogyha most már normálisan le lehetne rakni a Region Packs-es kerítéseket is. Még egy-két fát ide beültetek, és akkor így első blikre késznek is nyilvánítjuk ezt a részt, körülbelül így. És akkor mégiscsak sikerült kitölteni a teret. Azt látom, hogy a gyáriparra nagyon nincsen kereslet, de ez azért is van, mert hogy nagyon messze van a várostól, tehát az is biztos, hogy ide már nem ártana akár olyan épületeket is felhúzni, amik ki tudják szolgálni ezt a keresletet. Most ezzel csak annyi lesz a probléma, hogy akkor a különböző közszolgáltatásokat is duplikáltan kell majd megépíteni, ami rögtön extra költséget fog jelenteni. A low rent housing az már elérhető az 5. szinten, körülbelül ide kezdeném el fölépíteni. Ugye ide nem is nagyon engedné, hiszen itt piros a terület, tehát akkor ide fölépítek 2 ilyen böhöm nagy házat, ez 6x5-ös,
és ide pedig megnézzük, hogy van-e valamilyen természeti erőforrás, például a farm az jónak látszik, egy nagyon picit le tudunk ide rakni, lehet, hogy az pont elég is lesz arra, hogy a hiányt azt fedezze. Itt megpróbálom ezeket a farmokat ilyen ütköző zónaként kialakítani, hogy legyen valami a gyárnegyed és a low wealth residentálok, vagyis a bérházak között. Ha már itt vagyunk, akkor nézzünk rá a production fűrre, hogy miből van hiányunk. Egyelőre még gabonából az látszik, de az meg fog oldódni, illetve répából és olajból, valamint kőből mutatkozik hiány. Ez nem is annyira meglepő. Véget is ért, a korán jött tél, újra őszi színekbe borult a táj. Itt szerintem még lehet akkor építkezni, hát elsősorban most még búzafarmot. A zöldséget ugyanis bárhová le lehet tenni, sikerült kioldani az állattőzsdét. Ezt még nem feltétlenül raknám le, mert ez egy irodai épület, és lehet, hogy a kereslet szempontjából ez nem lenne annyira jó. Na, ez itt például rögtön nem tetszik. Tessék szíves lenni, úgy felépülni, hogy ez egységes legyen. Közben ugye itt az a probléma, hogy nincsen elegendő egészségügyi szolgáltatás, semmi gond. Ide egy kicsi klinika, az teljesen jól el fog férni, és akkor majd az lenne az irányadó, hogy mivel ilyen kettős építkezés történik, a város sajátosságából adódóan kétszeresen kell kialakítani mindent, ezért majd ide kialakítunk egy ilyen kisebb külvárosi központot, hogy minden közel legyen lehetőleg ezeknek az embereknek is. Ugyanis, ugye ezt azért kellett ide építeni, mert itt nagyobb tömegben jelenik meg az ipar, most már rögtön vissza is jött rá a kereslet, ezt ki is használjuk, és tudunk tovább építkezni, viszont tömegközlekedés hiányában elég messze van a belvárostól az ipar. Ennek persze megvan az előnye is, tehát nem kell azzal számolni, hogy például légszennyezettség fogja érni őket, megint ugyanaz épült föl, és ez nekem nem tetszik. Azt szeretném, hogy egy ilyen épüljön föl, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, pedig ugyanaz a méret, és ennek ellenére mégis más épül. Szóval, hogy ennek az az előnye, hogy légszennyezettség hiányában nincsen azzal probléma, hogy itt a másik részben hogyan épülnek meg. Na most már annyi épület leégett, hogy itt az ideje, hogy betoljunk egy tűzoltóságot is. Én lehet, hogy maradnék ennél a francia sztájlnál, bár van mondjuk kelet-európai is, és az jobban elfér ide, akkor toljunk egy ilyet. Ó, ez egészen jól néz ki. Orosz stílusú, Jaroszláv Oblastból, vagyis Jaroszláv megyéből, hát az oblasztok nagyobbak, mint a megyék, illetve bocsánat, a vármegyék, de hát ha ezt is visszanevezik, mert a vármegye szó az valahogy nagyon nem jön a számra, és akkor ide még be tudunk építeni kisebb parkocskát, kiterjesztjük az ő környezetét, bár egyébként pont ennél a típusú parknál kicsit nagyobb kézügyesség kell, ami nekem nincsen, ahhoz, hogy ez jól tudjon kinézni, hiszen ez itt egy ilyen vékonyabb zöld sáv, igen, és akkor így tudunk erről gondolkodni. Ó, Máriám, egy valahogy, és akkor a többit pedig itt lehetne kihúzni, de most inkább akkor meg fogom oldani úgy, hogy lerakok egy teljesen különálló ajzatot. Most már, amikor itt tél közepén lerakom az ajzatot, akkor nem zölden fog megépülni, mint a City Corners frissítés előtt,
előtte, hogyha ilyen zöld ajzatot leraktam, akkor az rögtön zölden jelentkezett, és utána lepte be a hó. Ez részben szerintem azért jobb volt, meg könnyebb volt átlátni, meg könnyebb volt építkezni, viszont kevésbé realisztikusnak hatott. Következő problémánk az elégtelen postaszolgáltatás. Ez megint egy érdekes dolog lesz, mert megint duplikáltan kell megépíteni, hiszen posta az nem csak a lakóépületeknek kell, hanem a gyáripari létesítményeknek is. Úgyhogy én arra gondoltam, miközben elértük a 6. szintet, hogy ide lerakok egy nagyobb postát, másik helyre pedig egy kisebb postát. Hát a japán posta az nem annyira illene ebbe a városi szerkezetbe, még a holland posta is bajosan, viszont a holland postahivatal az, ami fele annyiba kerül, mint a többi nagy posta, tehát akkor ezt ide lehet rakni, és mellé, hogy föloldjuk, akár egyébként holland épületekkel is beépítkezhetnék, de inkább akkor választom a német stílusú épületet, és akkor ugyanezt meg kell építeni, ezt a postát, csak kisebb kiszerelésben, a gyárnegyednél is. Na végre sikerült egységesen fölépülni. Gratulálok! És akkor itt ezt lehet folytatni, közben egyre több épületet sikerül kioldani, ide pedig akkor szintén jöhet egy postahivatal, de már ez a kisebb fajta, és természetesen a postaládák is. Ez egy nagyon érdekes helyzet, mert ilyenben még soha nem voltam, hogy mindent duplikáltan kellett megépíteni. Szerintem ez egy jó kis kihívás így. A német épületeknek megvan az a sajátosságuk, hogy tűzfallal épülnek. Ezt egyébként nem olyan könnyű feloldani, és akkor így kiterjesztve, illetve, hogyha ide még beültetek fákat, akkor már is nem fog olyan rosszul kinézni, mert akkor el tudom takarni a tűzfalat. De egyebekben úgy célszerű építkezni, hogy ez a tűzfal ne látszódjon, hogy még egyszer fölépíted ugyanazt a zónát, csak ugye én ezt azért nem tudom, mert hogy ennek a Poplar Streetnek ennek jó lenne, hogyha egyenesen menne, de az a helyzet, hogy nem állja a szemem, hogy ez így van, úgyhogy akkor mégiscsak föl fogom építeni még egyszer ezt, és el fogjuk téríteni ezt az utcát, illetve sugárutat. Innentől kezdve akkor nem sugárút lesz, hanem egy picit máshogyan fog kinézni. Megnézem, ez 4x4-es, és akkor itt is azt kéne elérni, hogy legyen egy 4-szeres történet. Itt így. Egyelőre ez így fog kinézni, és akkor a következőt kéne megtenni. Így fogjuk tudni kisimogatni ezt a zónát. Ez is egy nagyon hasznos eszköz egyébként, ez a Road Zones. Sok minden olyan dolog jött most be a játékba, amiről elsőre azt mondanád, hogy nem annyira látványos, de aztán mégis kiderül, hogy mennyire jól tud működni, és akkor így már el fogjuk tudni fedni ezt a randa tűzfalat, mert nagy valószínűséggel ugyanaz az épület fog ide is fölépülni, és mindjárt akkor meg is látjuk, hogy mit sikerült alkotni. Közben már 8500 környékén van a profit, 13,6%-os munkanélküliséggel, na az a legkevésbé sem jó, viszont mindenre van kereslet, így az irodákra is, tehát akkor ez azt jelenti, hogy lehet folytatni az irodás beépítkezést közben itt, és ez azt is jelenti egyébként, hogy mivel most már 734-en várnak középiskolára, ezért akkor azt is meg kéne építeni. Ez a Mediterranean Heritage cucc szerintem maradhat, közvetlenül ide lerakom francia iskola közelébe,
Ez egyébként ezzel a barnás színvilággal még némiképpen az északi stílust is idézi, és akkor itt jön a meglepi, hogy nem teljesen ugyanazok az épületek épültek meg, de a lényeg végül is megvalósult, sikerült ezt a randa tűzfalat elrejteni, és ez az épület is tűzfalas, de így most már nem tűnik föl. Amit majd még meg kell tenni, hogy ezt itt kisimogatjuk, most még mivel itt nincsenek épületek, ez lazán bele fog férni ebbe a történetbe, és így próbáljuk meg egyébként ilyenkor úgy húzni, hogy lehetőleg természetesen kanyarodjon, mert az szebben néz ki. Itt pedig inkább akkor az egyenes irányoznám elő, ehhez ezt egy picikét át kell helyezni, a snapping kikapcsolásával tudunk nagyon apró mozdulatot is végezni, a snapping, illetve hogyha akár ezt picikét megfordítjuk, akkor így jó is sikerült úgy elhelyezni, hogy hozzá is ér az úthoz, viszont ez pedig itt természetesen jön. Nyilván megtörik egy kicsit, tehát már nem olyan, mint volt, de hát egy európai típusú városban ez teljesen természetes, sőt az, ami jobban néz ki, hogyha nem sakktáblás az építkezés. A következő problémánk az, hogy magas a bűnözés, nyilván város szerte, de itt elsősorban koncentráljunk erre. Hát egyelőre most még nem akarom megenni a profitot, ami a nagyobb gond egyébként, hogy a szemetet nem tudják hova rakni. Most mivel van a városnak egy ipari része, ezért én első körben azt fogom csinálni, hogy ide rakom le a szeméttelepet, semmiképpen sem arra a részre, ahol a lakóépületek vannak, és ez szerintem arra pontosan jó is lesz, hogy a kukásautók azok el fognak tudni jutni ide is, mert hogy akkor most még nem kell olyan nagyon sokat takarítani. A játéknak az a logikája, hogy amíg nincsen szeméttelep, addig a kedves lakosok otthon gyűjtik a szemetet. Na most minél többet gyűjtenek, annál többször kell fordulnia a kukásautónak, tehát célszerű minél előbb megépíteni, de miután a landfill sem egy olcsó mulatság, ezért nem biztos, hogy 4.-5. szint előtt meg tudod építeni. Ha pedig vársz mondjuk ilyen 7.-8. szintig, akkor már azt fogod látni, hogy bokáig van a szemétben a város. Úgyhogy mindenképpen ezen szempontokat kell mérlegelni, amikor az ember építkezik. Nézzünk rá a munkanélküliségre, 7,1%, ez már barátibb, mint volt, és megpróbálkozunk akkor ilyen mixed housingokkal is. Ide majd egy nagyobb parkot tervezek, vagy valamilyen középületet, azt majd még el fogom dönteni, hogy mi legyen. Közben egyébként development pointokat is tudunk elkölteni, a víztisztító az nagyon hasznos lesz, illetve az újrafeldolgozó központ is, 3 pedig meghagyok majd a későbbiekre, pontosabban 1 még elköltök a főiskolára, a college-ra. Itt pedig, hogyha ez túlságosan monoton lenne, akkor ezt is meg lehet törni másfajta épületekkel, például mondjuk olyan kis szerencsétlenül kerültek le itt ezek a sárga házak, ehelyett lehet valami teljesen mást építeni, ami jobban fog kinézni, különösen azért, mert amikor ezt építettem, akkor még nem lehetett rendesen kisimogatni a zónákat, mert nem volt még meg ez a Road Zones eszköz. Most viszont már van, úgy, hogy azt fogjuk csinálni, hogy akkor megnézzük, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. Úgy látom, hogy ezt tudjuk elérni, és akkor így egy 6 magasságú rész keletkezett. Általában a 6 magasság az csak a nagy épületeknél szokott
jönni, vagy esetleg a parkoknál, de ide én most mindenképpen épületet szeretnék, úgyhogy akkor azt lehet csinálni, hogy ezt itt felosztjuk, megint használjuk a road zones, így. Hogyha nem megy úgy, hogy kattintasz bal egérgombbal, akkor kattints jobb egérgombbal, és előbb-utóbb jó lesz. És akkor ide mondjuk Urban Promenade jöhet egyfelől, és akár a másik oldalon is meg lehet ezt próbálni. Mondjuk már most látom, hogy nem elég szélesen épül be ez a dolog, akkor ezt el lehet engedni, és akkor meg lehet nézni a Mediterranean Heritage-et, mert hogy a Mediterranean Heritage épületeknek a német épületekkel szemben, hogy azoknak nem tűzfal a hátuljuk, tehát akkor azokat jobban meg lehet építeni, ízlésesebben meg lehet építeni. És szerintem ezzel az Urban Promenade-del jól is fognak ezek kombózni. Gyakorlatilag egyébként az Urban Promenade-zel minden jól összeilleszthető, és akkor így lehet folytatni tovább az építkezést. Most már egészen biztos, hogy rendőrségre arra szükségünk lesz, úgyhogy tegyük is ezt meg. Itt a takarékosság jegyében a legkisebb rendőrséget választanám, ezt a német típusú rendőrséget, ez 90 000-be fog fájni, és keresünk neki egy megfelelő helyet, mondjuk itt, ide pedig tulajdonképpen ennek egyfajta folytatásaként, vagy kiegészítéseként jöhetnek a francia típusú sorházak. Nem kell félni attól tényleg, hogy az ember többfajta stílust használ egyszerre, így nagyjából sikerült ezt megmenteni. Az irodák közben épülhetnek tovább, mivel ugye most egy olyan sajátos helyzetben vagyunk, hogy itt vannak a műveltebb emberek, a gyárnegyedben meg lényegében tényleg csak a gyári munkások, ezért az irodákat is az urbánusabb részre fogom lerakni. Na, ez itt nem lenne olyan rossz, de nem egységes a történet, úgyhogy akkor ezt nagyjából újra kéne gondolni, nagyjából, de nem teljesen. Ez itt megmarad. Itt ezt megpróbálom leválasztani, és akkor innentől kezdve már jó lesz, mert egységesen be tud épülni a zóna. Hát ezek mindig ilyen kis trükkök, hogy éppen mi az, amit csináljon az ember, illetve amit az adott épület típus megkíván. Én azt tűztem ki egyébként célul a mai alkalommal, hogy jussunk el az 5000 lakosig. Itt nem szintekben gondolkodok, hanem most lakosság számban, illetve persze az sem ártana, hogyha egy tisztességes profitot sikerülne elérni. Közben kicsit besötétítettem. Nézzük meg így a tél közepén a fejlődő Nordgaardot. Van egy olyan érzésem egyébként, hogy ez majd egy nagyon jó kis település lesz. Ide akkor megépíthetünk pár supply chains-es épületet. Elsőként ezt a nagy malmot, ez rögtön tapasztalati pontokat is fog jelenteni. Az industries épületekkel jóval nagyvonalúbban lehet építkezni a supply chains-nél, mint az irodai épületeknél, mert ezekre nagy valószínűséggel jobban lesz kereslet, és a profitot is jobban fogják hozni. Megnézem, hogy milyen egyéb supply chains-es épületek vannak még. Például itt található ez a Casting Fabricator, amely tulajdonképpen egy fém megmunkáló, így tudjuk ezt lerakni. Fontos, hogy erre fújja a füstöt a szél. Ezzel megalapozzuk Nordgaardnak az iparát is. Ránézek a production fűrre, hogy mivel van probléma. Olajból van komolyabb hiányunk, gabonából egy pici, illetve kőből. A követ azt már is megoldjuk, illetve azért az olajat is meg lehet nézni, de úgy látom, hogy itt leginkább egy gabonamezőn csücsülünk, és itt van
valamennyi fém is. Akkor kezdjük a fémmel. Itt ez teljesen kényelmesen el fog férni. Nyugodtan építhetsz egyébként több kisebbet is, annál gyorsabban tudod kioldani az alap signature buildingeket, amelyek szintén tapasztalati pontot fognak jelenteni, és akkor oda, ahol már nincsen nyersanyag, oda lehet akkor beépíteni a kőbányát. Ez egyébként nekem baromira tetszik, hogy nem kell a különböző bányákat, meg a kicsit rondább épületeket közvetlenül a lakóépületek mellé építeni. Lehet, hogy innentől kezdve mindig így fogok majd építkezni, mert sokkal egyszerűbben lehet ezt így megvalósítani. Még ide beteszünk egy ilyen ásványérc kitermelőt, bányát, és akkor ez is segített abba, hogy a profitunk egy kicsit még jobb legyen. Itt pedig fokozatosan lehet tovább terjeszkedni. Tulajdonképpen ez a határvonal, ide már nem, de itt szépen organikusan lehet tovább építeni a low-rent housingokat. Akár nagyobb méretűek is játszhatnak. Most egy nagyon jó kérdés, hogy az állattőzsdét, azt vajon fölépítsem-e? Lesz erre elég kereslet? Igazából ide pont el is férne. Ez is supply chain-es épület, 5%-kal hatékonyabb lesz általa az egész gyáripar, 5%-kal több profitot remélhetünk az exportból, és 5%-kal jobb lesz a szórakoztatás is, és minden város szinten értelmezhető, tehát tulajdonképpen mindegy, hogy hová építem föl. Akkor ide ezt be tudjuk csapatni, csak annyi, hogy ezt itt csökkentjük, ennek a területét, akkor nézzük, hogy itt vajon hogyan fog ez működni. Újra 6000 a profitunk, és mindjárt elérjük az 5000 lakost is, amely a mai rész célja lenne. Itt mindenképpen célszerű lesz megosztani, fogok tudni ide normálisan beépítkezni. Egyelőre maradok a Mediterranean Heritage-nél, és akkor ezzel sikeresen elértük az 5000 lakost, amely a mai rész célja volt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor találkozunk egy következő videóban. Figyeljétek az Andrews City Life-ot, mert a héten jelenik meg a Heroes of Might and Magic Golden Era, úgyhogy ezzel kapcsolatosan több streamet is tervezek, elsőként az általatok választott frakcióval. Legyen szép napotok, jó játékot, és örüljünk annak, hogy már szép tavaszi időnk van, nem olyan zordtelünk, mint Nordgardban. Sziasztok! The fortune lady told my mama before I saw the sun, said your boy's gonna